Sziasztok! Ebben a videóban folytatódik a lakókocsim második napelemrendszerének a kiépítése, sőt teljesen el is készül, ugyanis felrakásra kerülnek a napelemtáblák, mutatom hogyan, az ágy alatt lerögzítésre kerülnek a nagy 27 kilós akkumulátorok, mutatom hogyan, és a végén a teljes kábelezés befejeződik, mutatom hogyan, és beüzemelésre kerül a dolog. Tartsatok velem ma is! Már 4 évvel ezelőtt az első napelemtábla felrakásához is ilyen műanyag tartóelemeket használtam, és beváltak. Mivel a most beszerzett 90x90 cm-es 150 wattos panelok a tetőn a rendelkezésre álló helyet teljesen elfoglalják, a műanyag sarokelemek egy részét el kellett fűrészelnem, hogy elférjenek majd a helyükön. Majd mutatom később, hogy miért. A tartókonzolokon ki van képezve gyárilag a hely, ahol hozzá kell csavarozni a napelempanelok keretéhez, de kifúrva nincs, így azt is meg kellett csinálni. A tartók és a panelok között önfúró, lapos fejű, úgynevezett Opel csavarokat használtam, és mivel szűk a hely, a lakókocsi tetején kellett készítenem még olyan plusz tartókat, amik kifelé semmi helyet nem foglalnak. Erre 1 mm-es rozsdamentes acéllemezt használtam, ellalakban meghajlítva. Ezekre a műanyag tartókkal megegyező magasságban szintén el kellett készíteni a furatokat, és egy nagyobb fúróval lesorjázni. Hogy a ragasztó majd jobban tapadjon rájuk, enyhén megcsiszoltam a felületüket. A napelemtáblákat a lakókocsi tetejének első, enyhén lejtő részére akartam feltenni, mivel csak itt volt üres hely. Ahhoz, hogy a lejtőn a friss, még képlékeny ragasztón ne csússzon el a felrakott napelem, úgy kellett beállítani az udvaron a járgányt, hogy vízszintes helyzetbe kerüljön a kiválasztott tetőszakasz. Mivel az udvar is lejt, nem kellett sokat emelni a lakókocsi elején. A tetőn fúrtam egy lyukat, amin majd bevezetem a kábeleket. A helyét úgy választottam ki, hogy bent a szekrény belsejébe kerüljön. A 13 mm-es furaton kifér a 6 négyzetmilliméteres napelemkábel. A furat külső, éles peremét lecsiszoltam, hogy ne sértse majd meg a kábelek szigetelését. Az erős és tartós ragasztás alapfeltétele a felületek megfelelő tisztasága.
A lakókocsi tetejét először vízzel, majd Dekaklin Ultra tisztítószerrel, végül pedig a Sika Aktivátor 100 tapadásjavító szerrel töröltem át. Ezzel tisztítottam meg a ragasztó felhordása előtt a tartókonzolokat is. Ezután következett a Sikaflex 252 poliuretán alapú ragasztóanyag felvitele. Ez egy egykomponensű, rugalmasra kötő, időjárásálló anyag, ami jól bírja a rezgéssel járó terhelést is. Hogy mindenhol megmaradjon a szükséges rétegvastagság, távtartónak fogpiszkáló darabokat tettem a ragasztóba. Na most van az, hogy látod, felraktam itt ezt a kivezető részt a két tömszelencével, meg felraktam az egyik panelt. Azzal nem számoltam sajnos, hogy itt is már ugye hajlik a tető, meg ott elől is elkezd már lefelé menni a tetőnek a síkja, tehát ezen a 90 centi plusz mindkét oldalon egy 5-6, ugye ezeknek a szélesség, amennyit túllóg, tehát több mint 1 méter, azt már nem adja ki síkba ez a rész, hanem ez csak körülbelül olyan, a sík rész olyan 90 centi, és utána már így elkezd mindkét irányban így lehajlani, és ezért ide sokkal több ragasztó kellett, mint amennyivel számoltam, és ezért hát nem lett elég az egy 300 ml-es kartus, úgyhogy most nagyon gyorsan megrendeltem még egy ugyanilyen Sika 252-t, és hát néhány napon belül nagyon remélem, hogy megjön, és akkor tudom majd feltenni a második panelt. Hát persze akkor megint újra le kell tisztítani, mert addigra nyilván valamennyi por rámegy, de hát ez van, úgyhogy néhány nap múlva folyt köv. Na és addig meg, amíg várom, hogy megérkezzen a megrendelt ragasztó, elvileg már feladták, úgyhogy néhány napon belül megjön, addig több dolgot is tudok csinálni. Egyrészt fönt a tetőn az átvezető elemen kivezetett napelem kábeleknek a végére felraktam az MC4 csatlakozókat, mivel nyugodtan el lehet mondani, hogy hát ez már nem az első napelemrendszer, amit csinálok, most már szinte minden eszköz és szerszám megvan, ami az ilyen munkákhoz kell. Így van olyan fogóm is, amivel az MC4 csatlakozók belső érintkezőjét lehet megfelelően rápréselni a kábelnek a végére. Nyilván enélkül is meg lehet csinálni valahogy, de egyrészt ezzel sokkal egyszerűbb és gyorsabb, másrészt ezzel lehet szakszerűen és igazán megfelelően elkészíteni a préselést, és így lesz az érintkezés biztosan megfelelő.
A másik pedig, amit meg tudok csinálni, az itt az ágy alatt az akuknak a rögzítése. Itt eredetileg is itt volt az egyetlen akku a lakókocsiban, egy 100 amperórás, azonban hát egyrészt most már ugye 2 van, ennek az egynek itt volt egy ilyen vastagabb, lecsavarozott heveder, azzal volt rögzítve, de hát ugye egyrészt most már 2 van, és a másiknak nincsen semmilyen rögzítése. Másrészt ugye ezek már nem 100, hanem 314 amperórásak, ennek megfelelően ezeknek darabja 27 kg, és azért az nem lenne vicces, hogyha itt elszabadulnának az ágy alatt. És ezért most mind a 2-nek új, egyforma rögzítési megoldást találtam ki. Egyrészt vettem ilyen rugós csattal ellátott hevedereket, a 4 darabot, ezt már itt fel is szereltem, látod, itt, meg itt tartja egy-egy, meg készítettem, vágtam ilyen L-alakú alumínium profilból darabokat, és akkor azokat 2 furattal elláttam, és itt láthatod is, ezt az akut már rögzítettem, hogy oda lecsavaroztam ezeket a profilokat úgy, hogy ez a lapos széle van az akku felé, itt erről az oldalról itt meg is tudom mutatni, és így egyrészt ez a profil, meg itt mögötte is van egy ilyen hosszabb, ez meggátolja, hogy az akku bármilyen irányba el tudjon csúszni, és a heveder az pedig azt is meggátolja, hogy el tudjon pattogni esetleg, amikor rossz úton megyünk, tehát ez így most teljesen fixen ide le van rögzítve. A másikat is ugyanígy fogom, ide lesz lecsavarozva ez a 2 ilyen alumínium profil, és akkor ide a másik oldalra pedig a másik 2, de látod, hogy itt útban van ez hát tulajdonképpen ez egy ilyen leeresztő szelep, ennek a boilernek, a Truma boilernek a leeresztő szelepe télen ezen lehet vízteleníteni. Ez az oldali, ez nincsen útba, de ez viszont itt útban van, ettől nem fér el az akku, úgyhogy ezt kivettem, ez ilyen, hogy keresztül van fúrva a padló, és akkor egy ilyen műanyag cső át van dugva rajta, és azon keresztül lehet ennek a szelepnek a megnyitásával kiereszteni a rendszerből a vizet. Ezt ide valahova ide átrakom, fúrok neki egy új furatot a padlóba, ezt a meglévő furatot pedig alulról, meg innen fölülről is befogom egy ilyen tömítőragasztó anyaggal tömíteni, hogy alulról a csapadék víz ne tudjon feljönni a padlóba, meg hogyha itt esetleg vízszivárgás van, akkor itt se jusson be a padlónak a fa részébe a nedvesség. Úgyhogy ezek jönnek most először, ennek fúrok egy új lyukat, aztán ezeket a megfelelő helyre lecsavarozzuk a hevederekkel együtt, mert ugye a hevedert is ez az alumínium profil szorítja le a padlóhoz. Na és így, hogy ugye ezek az alumínium profilok minden irányból körbeveszik az akut, és leszorítják ezeket a hevedereket, így most innentől kezdve ezzel pedig le lehet húzni magát az akut, és ez olyan, hogy itt egy ilyen kis rugó ellenében, hogyha így áthúzod rajta, akkor ez így onnantól kezdve nem engedi visszalazulni.
Tökéletes. Most már csak a vezetékeket visszakötöm, aztán pedig várjuk, hogy megjöjjön a ragasztó. Na, eltelt néhány nap ismét, megjött közben a ragasztó, és amint láthatod, felraktam a második napelemtáblát is. Hát erről nem csináltam felvételeket, mert ugyanúgy csináltam, mint az elsőt. Itt is ilyen vastag, szinte 1 centi vastagon kellett már itt a legszélén rakni, mert látod, itt már így lefelé hajlik a tető. Itt a tartó elem hátsó szélénél olyan 1,5 milliméternyi vastagság, ugye amennyit eltartotta a fogpiszkáló, és itt elől viszont jóval vastagabb kellett, hát ugye ezért kellett 2 tubus ragasztó, na jó drága egyébként egy ilyen 6-7 ezer forint egy kartus, de hát ez biztos, hogy jó lesz ehhez, ez direkt erre való. És hát most az jön, hogy ezeknek a kettőnek a kábeleit egymással össze kell dugni, ugye sorba kötjük ezt a 250 wattos napelemtáblát, és utána pedig lent belekötöm a töltésvezérlőbe, és akkor tulajdonképpen már tudja is majd tölteni az akut. Azért kellett ez a megoldás, hogy ide nem egy olyan nagy napelemtábla került, mint hátra, hanem 2 ilyen 150 wattos, mert hogy ugye ott van középen egy ilyen szellőző, és hát attól ugye ide egy darab nem fért volna el, és azért kellett szórakoznom azzal, hogy itt ugye ezeket elfűrészeljem, mert itt a szélén egyszerűen nem fért volna el már ennek a pere, a külső pereme ennek a műanyag elemnek, ezért így el kellett fűrészelni, és így befordítva berakni. Azt láttad, amikor elvágtam, mert látod, ott a belső oldalon a pereme így befelé néz. Hát a másik sarkon, itt ezen a sarkon is ilyen lett volna, csak itt egyszerűen ez nem fért volna el. És ide pedig, ugye ez itt a lakókocsinak, ez itt az eleje, és erre jön majd a menetszél, és hogy itt a menetszél ne tudjon nagyon alákapni a napelemtábláknak, és esetleg azt megpróbálni lefeszíteni a tetőről, ezért ide ilyen ugyanazból az ilyen L alakú alumínium panelből, amiből az akuknak a leszorításához is vágtam a darabokat, ugyanabból vágtam darabokat, ez szerintem ilyen 20x20-as szög profil, és azokat is ugyanezzel a ragasztóval ide ragasztottam, és így most ott elől így lefedi, itt van egy néhány milliméteres rés, de a rés nagy részét lefedi, és így szemből a menetszél nem fog tudni a napelemtáblák alá menni. Meg azt még megmutatom, hogy ilyen kis rögzítő elemeket vettem, látod, ilyenből kb. 10 darab volt pár 100 forint Kínából, és ez arra jó, hogy ezt így a napelem tábla alumínium keretének az aljára így fel lehet csúsztatni, és ez tudja oda így rögzíteni, így bele lehet pattintani a kábelt, és akkor az így nem fog mindenfelé császkálni a napelemtábla alatt rögzítetlenül, hanem ezzel szépen oda a kerethez hozzá lehet fogni. Na, itt most eltelt egy negyed óra, ezt nem tudtam mutatni, mert csak a harmadik kezemmel tudtam volna tartani a kamerát, mert innen oldalról kellett odáig benyújtózkodni, hogy ott a 2 napelemtáblának a kábelét összedugjam, ugye az egyik negatívját a másik pozitívjával, és akkor az egyiknek szabadon marad a pozitívja, a másiknak a negatívja, azt kell a bemenő kábelre, azt kellett a bemenő kábelre dugni. Itt ez alatt a napelemtábla alatt van rácsatlakoztatva, és ott látod is, hogy azt a másik szellőzőt megkerülve ott bemegy azon a leragasztott bevezető elemen, aminek tömbszelencék vannak
ott, ahol bemegy a kábel, azt rá lehet szorítani, és akkor nem tud bejutni a nedvesség, úgyhogy így most ez össze van dugva, megyek le, és levágom a kábeleket a megfelelő hosszúságúra, és rádugom a töltésvezérlőre. És itt van az a kis klipsz, amit az előbb mutattam. Ott van, nem tudom mennyire látod, oda van a napelem keret aljára így felcsiptetve, és abba van így belehúzva a kábel, és akkor az ide így rögzítve van a napelem aljára. Itt van egy másik, ilyeneket raktam több helyre. És így most elvileg, akkor már jók is vagyunk. Először mindig akut kell adni a töltésvezérlőnek, és aztán pedig napelemet mutatom. Itt a kijelzőjéről, itt az előbb, nézd, ha lekapcsolom, akkor itt kis holdacskát mutat, hogy éjjel van, felkapcsolom, akkor el is tűnt, és egyből mutatja is, hogy már van is töltés. Látszik is, hogy 31,1 volt jön befelé a napelemtől, az azt jelenti, hogy 17,7 amperrel tölti jelenleg az akkut, ugye az 13 volton tölti körülbelül, 17 amper az ugye azt jelenti, hogy mennyi az? Olyan 200 watt fölött a 300 wattnyi napelemtábla, az teljesen jó. És itt így próbaképp megmutatom, most átkapcsoltam a szágy alatti váltókapcsolót úgy, hogy az új napelemek által táplált új akkuról kapja az áramot, és akkor ide beraktam ezt a kis airfryert, ez egy azt hiszem 1000 wattos ilyen pici méretű ide a lakókocsiba, nekünk tök jó. Elindítom, és tökéletesen működik. Itt az inverter mutatja is, hogy a 1057 wattot vesz ki belőle az airfryer, de tökéletesen működik, ezért csináltuk, hogy az ilyen komolyabb berendezéseket is tudjuk ezentúl működtetni, meg villanyrezsót, meg a klímát, egy vevoros mobil klímát szereztem be, és azt is akarjuk majd itt használni a lakókocsiba, hogy nyáron ne süljünk meg, és hát azért ahhoz kell az áram, és így, hogy tudunk váltani a két akku között, így azért elég sokáig elég lesz, és így el tudjuk kerülni azt a veszélyt, hogy teljesen lemerüljünk, mert majd úgy szabályozzuk, hogy mindig az egyik akkuba legalább maradjon annyi, hogy a lakókocsit tudjuk működtetni, a szivattyúkat, meg ilyesmit, és így azért a két akku több mint 8 kWh kapacitása, hát azért az elég sok mindenre elég lesz nekünk így nyáron is. Úgyhogy ezzel elkészült a lakókocsira a második napelemrendszer. Remélem, hogy tudtam a számotokra is hasznos információkkal szolgálni, hogy ha hasznos volt, vagy érdekes, vagy szórakoztató a számodra ez a videó, akkor kérlek, nyomj egy lájkot, ezzel segítheted a csatornámat, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert ehhez hasonló, meg nagyon sok más témában is folyamatosan jönnek a videók, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!